Itt vagyok Kisújszálláson, megérkeztem a vonattal, és innen fogok hamarosan Turkevére menni busszal. Turkevére pedig azért, hogy a családfámat kutassam, ugyanis 1904-ben született a nagyapám Micskén, de az ő szülei, tehát a dédszüleim Turkevéről mentek oda, úgyhogy igyekezni fogok átnézni olyan néhány évnyi anyakönyvet, hát évente el kell olvassak 300-400 nevet, nem lesz könnyű olyan nevekkel, mint Szabó Imre, illetve a felesége Szabó Rebeka, de azért megpróbálom, és úgy is körülnézek, mint őseim földje a Nagykunság. Itt Kisújszálláson, itt mögöttem a Városháza, hamarosan pedig Turkeve. Most január van, vannak itt termálfürdők, úgyhogy érdemes lesz visszatérni, hogyha nem végzek az anyakönyvekkel időben, akkor esetleg nyáron összekötni egy birkapörkölttel, meg egy fürdőzéssel a családfa kutatását. És már itt is vagyok Turkevén, 20 perces buszút után. Itt a református templom mögöttem. Dédszüleim reformátusok voltak, úgyhogy ezt a templomot biztos ők is látták, és itt a lelkészi hivatalban már vár a nagy tiszteletű úr, aki segít majd az anyakönyveket tanulmányozni. Bejöttem ide a parókiára, Turkevén, és hát nem kezdődhet el anélkül, hogy le ne ültessen Kereszti Roland nagy tiszteletű úr, a sportos fiatal lelkész itt Turkevén, akinek már 3 gyereke van. Egy csomó közös témánk van, ahogy itt üldögélünk. Rám szánja az időt, úgyhogy vendéglátásban részesülök. Kérlek, Roland, hogy mondjál már 2 szót rólatok, vagy Turkevéről. Turkeve Nagykunságnak egyik érdekes kis városa, számtalan szép és jó dologgal, a leghíresebb a birkapörkölt ezek közül, illetve ami gasztronómia, de nagyon-nagyon szép történelmi múltja van. Kunok lakják, a nagykunok, és ez egy roppant büszke, olyan kemény népnek mondja magát ez a kun, de szerintem mindenhol vannak kemények, és vannak lágyabbak, puhábbak is, úgyhogy van, aki őrzi ezeket a személyiségjegyeket, mások meg már inkább elhagyták. Tehát a Kacapnagy István volt az, aki 1743-ban megnyitotta az első anyakönyvet, mármint a meglévő anyakönyvet, meg korábban is nyilván volt, csak sajnálatos módon az idők, háborúk vihara azt elsodorta. És akkor itt lehet látni, hogy a nemes Turkevé reformáta eklézsiának az anyakönyve mikor nyitott, és ezt mindig meg szoktam mutatni azoknak, akik tényleg érdeklődnek, hogy a legelső bejegyzés az 1743-ban egy keresztelés, március 17-én Ábrahám Jánosnak a fiát Pált keresztelték meg. Ez a halotti rész. Ez a halotti rész. Tehát van egy születési, halotti, és igen, egy házassági anyakönyv egyben. Egyben, igen, itt még egybe vezették Ez a házassági anyakönyv. Így van. 1743-tól vannak az anyakönyvek, és eleinte még egy könyvben, aztán később majd szépen különböző könyvekbe kerülnek a keresztelésnek, a halottinak, meg a esküvős anyakönyveknek a bejegyzései. Itt tartjuk ebben a vitrínben a különböző kerttárgyainknak egy részét, ugye nálunk a 2 úrvacsora, illetve a sákramentumok közül a másik a keresség, az, ami szentségként van, és akkor a felső polcon, ha valaki közelebbről megnézi, akkor akár még görögül el is olvashatja a keresztelési igéjét, vagy bocsánat, az úrvacsorának a szereztetési igéjét.
szöveget, ahogy 1821-ben megcsinálták. Ezt a toronygombot 1834-ben egy nagy, fene nagy vihar levetette a templomnak a csúcsáról, és amikor visszarakták, akkor hexameterben Csete Lajos nevezetű lelkész írt is egy kis versikét arról, hogy hogyan tették vissza. Itt vagyunk a templom oldalában, és mit is látunk tulajdonképpen? Ez a 1821-ben épült torony süveg, két részletben ide darúzva a toronynak a két darabja. Ezek pontosan 200 évig szolgáltak a templomnak a tetején. Vörös fenyőből, tölgyből, illetve vörös rézből készültek, és valaki kitalálta nagyjából a 80-as évek környékén, hogy milyen jó lenne, hogyha barokkizálnánk egy kicsit, és ezért lefestették a díszeket sárga színűre, ami meglehetősen rosszul sikerült, viszont cserébe az új süveg, amit készítettünk, ott már nincsen festés, hanem egy roppant profi díszmű bádogossal készítettük el a vörös réz díszeket. A mostani süvegen egyébként csak a díszek, amik fent vannak, csak a díszek olyan 650-700 kilónyi vörös réz. A templom 1754-55-ben épült, 55. december 6-án szentelték fel, de akkor még nem úgy nézett ki, mint ahogy most, mert nem voltak meg a karzatok sem, és a templomnak a keleti oldala nem így nézett ki, hanem ahol a számmutató táblák voltak, onnan elképzelhetjük egy félkörívben záródott, és nagyjából 2 méterrel alacsonyabb volt a falazata is ennek a templomnak. Csak amint nőtt a gyülekezet 1845 és 47 között kibővítették, és képzeljük el, hogy 45-47 között leszették az egész tetőszerkezetet, felépítették a 2x2 karzatot, illetve megemelték a falazatot, új tetőszerkezetet kapott, és így lett az akkori befogadó képessége ennek a templomnak olyan 1300. Birkapörkölttel folytatjuk a napi programot, vendéglátón pedig úgy látom, hogy pacalt rendelt, igaz? Egy pacalpörköltet. Az ebéd után itt vagyok újra a lelkészi hivatalban, az anyakönyveknél, és hát reménykedve vágok bele a keresésbe. Itt vannak a házassági anyakönyvek. ...1904-nél kezdem, és megyek visszafelé, és keresem a neveket. Megvan most már az 5. Szabó Imre 3 éven belül, de egyik se az én nagyanyámat vette el.
Hát itt a mezőtúri állomáson ér véget ez az érdekes nap. Nagyon örülök, hogy megtettem ezt a hosszú utat, nem is olyan hosszút. Átnéztem 20 év házassági anyakönyveit, úgyhogy ha Turkevén is élt a dédapám, valószínűleg nem ott nősült, mert nem találtam meg. Körülbelül 2000-2500 esketésnek a neveit olvastam át 2 óra alatt. Többre nem jutott idő, mert olyan jól beszélgettünk Kereszti Roland lelkésszel Turkevén, úgyhogy idejöttem mezőtúrra, ami szintén érdekes hely, csak hát sötétben már nem tudom megnézni. Református város szintén, 1530-ban már, ahogyan megtudtam Rolandtól, itt református iskola volt néhány évvel a reformáció után. Úgyhogy megvárom a vonatot, és megyek haza ezzel a kellemes emlékkel, és meglátjuk, hogy folytatom-e a kutatást, esetleg a születési anyakönyvekkel. Majd meglátjuk.